Fiatalon a televízióban szereztem. Éva azon szerencsések közé tartozott, akit főiskolás korában már foglalkoztattak. A Jamile főszerepét énekelte, aztán énekelt a Szerelmi Bájitalban, és nagyon megkapott az a belőle áradó szépség és természetesség és tisztaság, ami nem gyakori, mert az énekesnők azért mindig viselkednek, teszik magukat. És az Évával volt egy elementáris természetesség, de aztán eltűnt a szemem elől, mert ő a főiskola után azonnal bekerült a Staatsoper énekstúdiójába, és német nyelvterületen nagy operaházaknak lett vezető énekese, és csak a 2000-es években, amikor a gyereke iskoláskorban lépett, úgy döntött, hogy hazatér. És akkor ismertük meg az ő művészetét. És az első személyes találkozáson vele, amikor még nem egy színpadon voltunk, hanem én a nézőtéren, az Janácsek Jenufája volt. Mindenkinek, aki nagy pályát fut be, van egy pár emblematikus szerepe, és van egy pár emblematikus kiválasztott pillanat, amikor egész tökéletes valójában megjelenik az ő hangja, a személyisége, kap egy olyan szerepet, amikor szinte valaki önmaga fölé magasztosul. Ez egy elképesztő pillanat az énekes életében is, de ennek tanulja lenni, erre ráismerni, az egy fiatal énekes palánta életében ugyanolyan hangsúlyos, mert ezek után ő is vágyni fog egy ilyen találkozásra, hogy egyszerre pontosan úgy ilyen rá, mint egy tökéletesen szabott gyönyörű ruha. Éva a Jenufa szerepében azt gondolom, hogy most már kimondhatjuk, hogy a magyar opera történelem részese lett, és egy nagyon hangsúlyos bemutatónak volt ő a sztárja, és onnantól fogva szerencsére testközelből is követhettem a pályafutását, és a Don Giovanniban kétszer is úgy lehettem Donna Anna, hogy ő Donna Elvira szerepét énekelte, de én azóta kitüntetett figyelemmel követem az ő pályafutását, amióta először Jenufaként láttam. Az első kérdésem az a kezdetekhez kapcsolódik. Ketté bontanám. Az első az, hogy mikor érintett meg a zene? Tudsz-e az eszmérésnek olyan percét vagy idejét mondani, amikor a zene megérintett, és hogy mi az, amikor rájöttél arra, hogy te is ezt szeretnéd, hogy mi az, amikor még csak akár egy kisgyerek szintén énekelni kezdtél? Azt gondolom, hogy aki szeret énekelni, az biztos, hogy pincói kora óta énekel. Amikor én óvodába elkezdtem járni, és akkor mindig kiderült rögtön, hogy mindent visszaéneklek egyszerre, és sokkal nagyobb hangom van, mint a többieknek, pedig ugyanolyan kis csöpp voltam, mint a többi, de azért ez valahogy már látszik, az én nagyanyámnak gyönyörű hangja volt. Belőle nem lett operaénekes, mert anyagilag nem tudták ezt annó finanszírozni, ugye a tanítatás az nagyon sokba került annó, de azért biztos, hogy tőle örököltem, és azért jött ez egész pici koromba ki, és hát ugye nagyanyám mindig énekelt, varronő volt, és gyönyörűen énekelt és zengett az egész utca és a ház, és az szerintem gondolom, hogy én rám hatott. És a zeneiskolába fölvételiztettek, aztán rögtön az óvodából, ahol 6 éves koromban elkezdtem hegedülni, és 6 éves koromtól hegedültem, aztán 4 évig bráclasztam, és úgy lettem énekes. Tehát a zene az mindig ott volt, és zene nélkül soha nem tudtam volna létezni, most se tudnék, és érdekes, hogy a fiam nem muzsikus, de zene nélkül nem tud. Ennyire körbevesz titeket. A családnak a szerepét most már nagyon sokat szóra tapasztalom, mindenki említi, de érezték kifejezetten egy vágyat vagy egy indítatást a részükről, vagy ők csak rácsatlakoztak arra, amikor látták, hogy benned ez a buzgalom, ez megvan? Az én szüleim bankban dolgoztak, de azt hiszem, hogy az édesanyám volt az, aki mindenképpen szeretett volna elvinni. Makón a zeneiskola, Bartók Béla Zenei Általános Iskola, ez egy nagyon híres Kodály módszeres alapiskola volt, ők ezt a Kodály módszert fantasztikus szinten, kísérleti szinten is vitték, és hát ez egy pici város, én makói vagyok, és édesanyám az ottani igazgató helyettest ismerte, és mindenképpen meg akart engem neki mutatni, hogy ebből a lányból biztos, hogy muzsikus lesz. Azon kívül mondom, hogy anyám nem. És semmiféle gátlás nem volt benned, amikor szerepelni kellett mások előtt, vagy megmutatni? Nem, soha. Nem is fogtam én azt föl szerintem, és több mint lehet, hogy attól, hogy nagyanyám örökké énekelt, hogy az egy teljesen természetes dolog volt, hogy éneklünk.
és anyukám is, meg mindenki, szóval apám énekelt, tehát mindenki énekelt, ez egy természetes dolog volt. És miket énekeltek? Különböző, a nagyanyám az népdalokat énekelt, gyönyörűen énekelt népdalokat, és aztán apám különböző hangszereken játszott, akkor ugye bejöttek a műdalok, amelyeket énekeltek, hát amiket én azért nem nagyon bírtam, főleg, hogyha az ember a Kodály Módszer iskolájába vagy fölszentelt várába növekszik föl, akkor azért ezeket a műdaloknak az értéktelenjére rögtön az antennája azért megvan. Ezek magyar nóták voltak? Magyar nóták is, igen, abból is van különben nagyon szép. Tehát én azt gondolom, hogy azt is lehet gyönyörűen énekelni, és az emberek nálunk összejöttek. Régen ugye nem, ha valaki valamit akart csinálni, akkor a barátok összefogtak és segítettek egymáson. És amikor vége voltunk, nem tudom én, hát szóval most úgy képzeljétek, hogy a kerítést kellett építeni, akkor utána ott maradtak, és volt, aki ciderált, apám hegedült, anyám énekelt, és magyar nótákat is gyönyörű szépen és nagyon szép hangon énekeltek, tehát ez minden napunkhoz hozzátartozott. Amikor megérezted azt, hogy egy elhivatás van az éneklés felé, akkor kik voltak azok, akik segítettek, és hogy úgy érzed, hogy reálisan készítettek-e fel erre a pályának a szépségeire és a nehézségeire? Amikor kiderült, hogy nekem hangom van, akkor még voltak úttörőtáborok, és akkor mi úttörőtáborban voltunk, és mindenki azon röhögött, hogy az én hangom, ha én énekeltem, akkor így leved. Ma már tudom, hogy ezt natur vibrátónak hívják, akkor nem tudtam, csak úgy bemozgott ugye a hang, a természetes vibrátója. És akkor az énektanárnőm, aki akkor a kórust is vezette, azt mondta nekem, hogy ő szeretne nekem megtanítani Schubert-dalokat Volner-hegyen, és hát persze, és rögtön adott soha nem fogom elfelejteni, ilyen vastag kötelet, tele volt Schuberttel, és életemben olyat nem láttam, és annyira csodáltam, hogy nem volt YouTube, meg semmi nem volt, hanem elkezdtünk ugye keresgélni, hogy úristen, akkor most hol lehet ilyen lemezt adni, vagy kitől lehetne azt lejmolni, vagy nem tudom én. Úgyhogy megtanított nekem 3 dalt, Schubert-dalt, és elvitt a Bergál Galériához, aki a Szegedi Konzervatóriumnak volt akkor az énekmestere, ő Szegeden a vezető énekes volt, és aki Magyarországnak arról a területéről jött, az mind Bergál vendégű, Tokodi, Komlósi, tehát mindenki. Egy fantasztikus ember volt. És azt gondolom, hogy ez nagyon fontos, az is, hogy valakinek füle és szíve és szeme legyen arra, hogy meglássa, hogy ez a gyerek a távolban énekel szépen, és hogy egy olyan emberhez kerüljünk, aki morálisan és etikailag és mindenféleképpen társa ezek az ennek a folyamánya az, hogy szerinted mik azok a lelki és hangbeli adottságok? Most már a hangbelieket ugye érintettük ugye a gyerekkorból, amik szükségesek ahhoz, hogy valaki elmerjen erre indulni. Ezt most már így a pályacsúcson és mint aktív tanár, hogy látod, hogy mi alapján szűrnéd ki azt a fiatalt, akinek te tanácsolnád, hogy foglalkozzon ezzel? Ez a legnehezebb. Azt hiszem, hogy ez a legnehezebb. Az, hogy kinek tanácsolom azt, hogy vágjon ebbe bele, mindenki azt hiszi, hogy ez egy diadalmenet, de ez egy golgota. Mert az Úristen a hátunkra akaszt egy nagy keresztet, amit úgy nevezünk, hogy tehetség, de ezt cipeljük végig, és ez a pálya az, mint az EKG. Nem így főfeleivel, hanem ezt csinálja végig, még most is. Nagyon nehéz, a számomra az elsődleges az, hogy valakinek a hangi adottságai, tehát egy operai volumen van-e. Ha nincs, nem fogok tudni egy kicsit, vagy fogunk tudni egy kicsit nagyítani, bővíteni a hangon. De ha az a bizonyos operai volumen nincs ott, amitől egy könnyű zenész természetesen mikroporttal énekel, mi pedig mikrofort nélkül, akkor nagyon nehéz helyzetünk van. A hangnak kisebb hanggal is lehet természetesen dolgozni, de Magyarországon az oratórium és öléneklésben nem lehet megtenni. Tehát akkor tudja magát énekesként valaki eltartani, hogyha az a bizonyos operai hang ott van a torkában, akkor el lehet kezdeni. Nem lehet adni muzikalitást, nem lehet adni színpadi jelenlétet, azt a bizonyos talentumot,
Nem lehet. Én nem csak operistákat tanítok, sőt, nagyon szeretek más művészeti ágakat is tanítani, tehát más művészeti ágakban éneklőket. Természetesen náluk ez a fajta hangi volumen nem mindig szükséges, bár én szerintem a semmit nem lehet mikroporttal sem fölerősíteni. És ami még nagyon fontos, az idegrendszer. Nagyon sokszor látom azt, hogy azok a fiatalok, akik eljutnak odáig, hogy már a hangjuk képezhető, tehát a mutáción túl vannak, azok valamilyen meggyötört állapotban vannak idegileg. Az iskola gyötri őket, kisebbségérzettel küzdködnek, vagy pont a másik oldallal találkozunk szembe, hogy nagy képűség van jelen, ezekkel nagyon-nagyon nehéz, és nagyon, hát olyan kell hozzá, mint amilyen a Berdál volt, de mi nem vagyunk mindannyian Berdálok. Berdál egy születik egy 100 évben. Úgyhogy sok összetevős, a piac nagyon telített, tehát azt is tudniuk kell, és ugye van egy másik nehézségi faktor, hogy a fiatalok rengeteget találkoznak a könnyű zenével, és igen keveset a komoly zenével, és mind musical sztár akar lenni, de hát az, szóval ő nekik ugyanolyan jól, fantasztikusan kell énekelni, mint egy operistának, tehát jelzem, az operisták is szerintem színészi adottsággal meg kell őket állított állapotba kell őket hozni, különben nem jó. Tehát az, hogy eredjetnek, az ma már ez senkit nem érdekel, 10 percig, de aztán nem. Úgyhogy ezek mind nagyon nehéz dolgok, és ezt mind az ember, ha elkezd valakivel, egy fiatallal foglalkozni, vagy találkozik, ezt mind bányásszuk el. És ezzel kapcsolatos a következő, hogy térítesz-e embereket az szerint, hogy látod, hogy mire lenne affinitása az éneklésen belül melyik műfajra? Nagyon érdekes, hogy nagyon sokszor, tehát ugye természetes, egy csomó operistát tanítunk, akik már kész operaénekesek, zenakadémiát végzettek és továbbképzésre jönnek, vagy ugye énekmesterek az operaházban, stb. Bécsbe docens vagyok, tehát ők már operisták akarnak lenni. De azért persze van, aki elhozza hozzám, hogy nem tudom, kicsodának a kicsodája, és hogy hallgassam meg, és hát ő a musicalt szereti. Ha hallom benne, hogy ott van az a bizonyos hang, és az a talentum, és az akarás, és a munka iránti alázat, akkor igen, akkor mondom, hogy meg kéne próbálni. Mivel a színművészetén is tanítok, és ők színészek, és minden évben, vagy minden évfolyamban van legalább egy-kettő, akiből operista lesz. Őket nem szoktam téríteni, egyszerűen szerintem az, hogy én ott vagyok mellettük, az, hogy látják, hogy én a színpadon is vagyok, és csinálom, és nem csak dumálok róla, az, hogy jönnek az előadásokra, akkor jönnek másokért, akkor elmegyünk együtt, akkor jön valami nagy sztár a műpába, akkor megyünk, és akkor így azok lesznek. Tehát akikkel találkozunk, az őrületes hatással van a fiatalok. Olyanok, mint a szivacs. Csak ki kell nyissuk a lelkünket, és ők így cuppantják magukba a szépet.